Köszönöm szépen, jó estét kívánok, szeretettel köszöntök mindenkit. Haveromék meghívtak egy horgászversenyre segítőnek engem, aki összesen kétszer volt eddig horgászni, és egyikre sem emlékszem. Mert mind a két horgászat, amin voltam, olyan volt, mint a disznóvágás. Tehát hajnalba gyülekeztünk, és eleve úgy vártak, hogy egészségedre, fogópálinka, csúszik a hajt. Olyan volt az egész nap, mintha tüsszentettem volna állandóan. Egészségedre, egészségedre, egészségedre. Azt figyeltem meg, hogy minden horgásznak, főleg ital hatására, van egy ekkora halat fogtam története, meg vagy? Azt mindig így kezdik, hogy hallod? Mert megfigyeltük, hogyha az ember iszik, akkor először mindig fülorgégészre issza magát. Ha hallásvizsgálatot tart, hallod? Hallod? Meg van, aki szemészre issza magát, az meg látásvizsgálatot tart, hogy figyelj, látod, figyelj! Van, aki keveri, hallod, figyelj, látod? Figyelj, hallod? Olyan történetet hallottam, csávó kezdte a hallás, hogy hallod? Hallod? Ekkora halat fogtam. Vagyis még ekkora, vagy csak nincs akkora kezem, hallod mi? Mint a kezem, meg még 20 centi. Ekkora halat fogtam. 100 kiló. Mellette mondta az ügyel, hol volt 100 kiló, 4 kiló volt, mikor lemértük. Jó, akkor már 4 kiló, mert addig fárasztottam, hogy 96 kilót lefogyott. És azt figyelte meg, hogy két horgásztípus van. Az egyik az kifogja a halat, vagy megeszi, vagy elcseréli a kocsmába piára. És vannak a sporthorgászok. Ugye a sporthorgászat azt jelenti, hogy amikor kifogja az ember a halat, először csinál egy villástargoncás fotót, úgy tartja a kezét, mint a villástargoncának a emelő karja. Benne a hal. Úgy néz, mint akinek átment a lábán a villástargonc. Lefotózzák, megpuszíja, visszadobja. Ez a sporthorgászat. Legnagyobb sporthorgászat élményem, tavaly nyáron úszótanfolyamot tartottam gyerekeknek, és a vizsga az volt, hogy át kellett úszniuk a medencét. Erre kijön család apja, a nagyja, a nagyszülők, szülők, és egy apuka éjszakai sporthorgászatból jött megnézni a kislányát, de csak a teste, mert a lelke az még sporthorgászott. Ezt onnan gondolom, hogy amikor végigúszta a kislánya a medencét, kiemelte, mint a targonca. Marika, csinálj egy fotót! Megpuszítja és visszadobta. Na de jött a horgászverseny, ugye, arról beszélek. Mindenre fel voltunk készülve, tehát két csapattal indultunk, Csík és Major barátom, haverom volt az egyik csapat, én Barócsi haverommal alkottuk a másik csapatot, tehát nagyon felkészültünk. Eleve mondták, hogy hőségriadó lesz. 50 fok napon, úgyhogy vittünk védőitalt. 50 fokosat, hogy kiegyenlítsük a külső meg a belső hőmérsékletet, az nagyon... Vittünk 4 litert, 3 a tüvegbe, 1-et véráramba. Amire nem voltunk felkészülve, hogy ahogy odaértük, meglepődve tapasztaltuk, hogy minden csapat egyenpólóba volt. Mi meg már úgy szálltunk ki, mint az orkok, amikor kijöttek Mordor várába, hogy félmeztelenül... Hároman, mert egyen póló volt Barócsi haveromon, rajta is csak esztétikai okok miatt, mert azt nem mondom, hogy csúnya Barócsi, de ha az ókor is pártába születik, nem az lett volna, hogy ledobták volna a Taigetoszról, anyukáját oda vitték volna a szakadékhoz szülni egyenesen. Így néz ki Barócsi. 8 órakor elindult a verseny, mindenki elkezdte a betetés, volt, aki csúzliból lőtte, volt, aki csónakból, minden. Minden szektornak volt egy halőre, a mi halőrünk Sanyika volt, alacsony kis ember, magas alkoholtartalommal, tehát Sanyika 50 fokon égett végig. Akkora alkesz a csávó, hogy az életkorát nem évbe fogba mérik. Tehát egy 50 fokos Sanyika, 10 órakor megjelent, úgy köszönt, fogtatok már valamit? Nekünk, Barócsival kettőnknek mondta, akik úgy álltak, mint két Lego figura. Tehát, hogy... ugye új alakban volt a kezünk, mint a Lego bábuknak, benne a pohár. Barócsi ránézett, most is fogunk.
Sanyika levette a sapkáját, és úgy nézett ránk, mint a Shrekbe a kandúr. Annyit kérdezett, horgászhatok veletek? Persze, gyere! 11-re az összes halőr ott horgászott velünk, tehát mondjuk minket akkor már nem zavart, mert én addigra nagy ho-ho-ho horgászra ittam magam, tehát beszélgettem a saját kukacommal. Így telt el a délelőtt, délbe ülünk egymás mellett Barócsival, erre hallás és látás vizsgálatot ad. Hallod? Figyelj, Laci, hallod? Figyelj, mondom, én figyelek, csak fordulj meg, mert a másik oldalon ülök. A kukához beszélsz. Rám néz, így érte. Te mióta ülsz itt? Hát mondom, ezen az oldalon körülbelül egy órája. És akkor én a kukát itattam egy órán keresztül. Hallod, figyelj, hogy az jutott eszembe, hogy nem fogtunk semmit, hogy nem kellene elővenni a felszerelést az autóból. Rögtön a fejemhez kapta, akkor ezért nem fogtunk semmit. Hát komolyan, én meg azon gondolkoztam órákon át, hogy miért nem fogunk semmit. Tehát... Jó, elindultunk az autóhoz, utána a felszereléssel a kézbe indultunk vissza, a szektorunkban. Nem volt nehéz, mert fekvő halőrök jelezték a utat. Visszaértünk, Barócsi rögtön elkezdte a betetés csúzliból. Én meg telefonból, mert hívott az asszony. Föl se vettem a telefon, már hallottam, hogy be vagy rúgva! És akkor próbáltam betetni, nem vagyok be, nem ittam csak kólát. Ne az úgy, nem is tudsz beszélni, alig tudsz beszélni. Nem mondod, hogy a kóla miatt van, de mert a kóla nagyon édes, és a cukort összeragadt a szám. Azt, hogy nem tapsolt. Sőt, szerintem nem is sikerült a beetetés, mert még így félfülen hallottam, hogy hiad anyádat, ott fogsz aludni. Utána letettem a telefont, szóltam Barósnak, hogy hagyja abba a csúzliból beetetést, kérdezte, hogy mi? Hát mondom, két dolog miatt, mert egy, nagyon drága az etetőanyag, másik, hogy a tó mögötted van. És abba hagyta, elkezdte felszerelni az egyik botot, és mondta, hogy figyelj, igaz, hogy szabály szerint nem lehetne, hogy a segéd csinálja, de a halőröknek most pont más dolguk van. Én bedobom ezt a botot, addig te dobd be a másikat. Majd hozzátette, hogy a bedobod a botot mondatot nem szó szerint értettem, öcsém, hogy... Hát igen. Már 14:30 volt, nem fogtunk semmit. Akkor egyszer csak eszembe jutott, mondom, de Barócsi, idefelé jövet, láttunk egy haláros bódét. Beülsz a kocsiba. Mi pont én? Azért, mert... Te józanabb vagy, mert egy óráig a kukával ittál. Meg ha te jogosítványodra elveszik a rendőrök, azt én nem sajnálom tőlük. Bemész a haláros bódéhoz, megveszed az összes halat, a kuka haverodtól elkéred a zsákot, cserébe a piáét, abba becsempészed, megnyerjük a versenyt. Elment, 1/2 óra múlva jött vissza, hogy megvan! Így emelgette a kezét. Mondom, mennyi? 80 kiló. Hát, mint Pars Krisztián a kalapácsot. Így dobtam be a másik botját is. Hát, majd veszünk másikat, nem? Hát, a nyereményből. És mondom, milyen hal? Mondom, ponty, kárász, amúr. Hát, ilyen mire itt hardudocska. Úgyhogy zárásként termék megjelenítés következik. Mirelit harudacskák féláron eladók. Van egy 75 kiló még, valamint 2 darab olcsó féderbot nagyon érdekelne. Jó, azt szeretnék vásárolni. Köszönöm szépen a figyelmet.